Na szép jó napot, én Webber vagyok. Régen jártam már erre, és régen csináltam ilyen jellegű videót. Lehet, hogy egyre több lesz. Vettem új eszközöket, visszavásároltam a régi mikrofonomat, mert Herkules barátomnak nem kellett, illetve nem annyira kompatibilis a gépével, úgyhogy nekem meg tetszett a hangja, mondtam Barteleljük vissza, úgyhogy most új kamera van, fények majd még jönnek, meg a régi mikrofonom, a gép is új, hát ja, sok minden változott. A videó nem lesz fönt még egy hétig, ezt a kis ablakban látjátok, hogy miért. Körülbelül fél éve raktam föl ezt a sorcot, aminek ez volt a címe. Most jött rá egy felszólítás, hogy törölték a videót, mert ott olvashatjátok, messzelenség meg szexuális tevékenység volt benne. A videó a következőről szólt, ment egy buli, a DJ pultot mutatták felülről, a DJ fej egy kicsit mondjuk belelógott, mert ugye úgy volt állítva a kameraszög. Jött egy csaj, aki annyira élvezte a bulit, hogy így beleharapott a DJ pultnak a sarkába. Ez szexuális tartalom nyilván a YouTube szerint. Tudjuk, hogy tehát ami ott van, hogy felülvizsgálták a csatornámat, és most megtalálták ezt a videót, ez nem így van. Tehát valaki unatkozott, mondjuk zavarta a szemét a 8 éves Pistikének, és bejelentette a tartalmat, ami után ugye felülvizsgálta a YouTube, és úgy döntött, hogy ez nem szép dolog. Na most én ezt meg is értem, tehát az tök jó, hogyha valós szexuális tartalmat eltávolít mondjuk a Google, de amikor egy nyilvánvalóan poén videó, nyilván semmiféle szexuális tartalom nem volt benne, nem tudom, hogy ezt miért kell. Ugye ott van, hogy tehát itt ott van, hogy mondjuk fellebbezhetek, meg mit tudom én, megtettem a fellebbezést, megírtam angolul nekik, hogy ez csak egy poén volt, nyilván sem mesztelenség, mindenki ruhában volt, semmi olyan tartalom nem volt benne, ami szexuális. Írták, hogy köszönik, hogy fellebbeztem, 72 órán belül felülvizsgálják, újra megnézik a tartalmat és eldöntik. Elküldtem a fellebbezést, küldésgomb megnyomása után körülbelül 30 másodperc eltel, és már jött az e-mail, hogy kollégánk felülvizsgálta, és ez valóban szexuális tartalom és szexuális kizsákmányolás, ami ebben a videóban van. Nem tudok erre mit mondani, én annyit tudok erre mondani, hogy nagyon sajnálom azokat a fiatal youtubereket, videósokat, akik mondjuk most nem a TikTok fightereket, meg a sapkáért, meg rózsáért párbajozó embereket sajnálom, hanem tényleg az olyan szintű embereket, mondjuk a VR Pistiek, akik tényleg mindent beletolnak abba, hogy legyen tartalom, és jó tartalom legyen, meg még nyilván nagyon sokat tudnék mondani, akik Magyarországon ügyesek és jól csinálják. Ez a közeljövőben egyre inkább nem lesz ilyen formában szerintem már elérhető, ugyanis iszonyatos rögös úton kell majd végigmenni a videósoknak ahhoz, hogy egyáltalán egy 100 000-es YouTube díjat megkapjanak, hogyha éppen ez a cél. Mert minden szarba beleköt a YouTube is már, a TikTok is. A TikTok az egy fos, tehát én azt még mindig nem használom, mert egy-két nagyon jó poén, meg egy-két nagyon jó ilyen DJ-s téma van, amit így nézegetek rajta, de aztán ennyi, szóval a TikTok az számomra ennyi. De ott is, ha beküldöd azt kommentbe, hogy hülye, abban a pillanatban jön, hogy letették a kommentet, mert ez bullying. És a YouTube is kezd átállni erre, hogy elnézem, és hiába mondod azt, hogy nem, ők azt mondják, hogy de szexuális tartalom, hogy a nő megharapja a DJ pult sarkát, és nem is értem. Abban a pillanatban ugye ideges lettem, aztán letöröltem az összes sorcomat, gyakorlatilag visszamenőleg szerintem ilyen 300 sorcot letöröltem, mert tényleg a 8 éves Pistike jön, és neki anyukája azt tanította, hogy itt van ez a fülhallgatótok, és most ezt csinálom, hogy így megnézem, hogy anyagában ez mi. Hát jó. És a hülye gyerek bejelenti szexuális tartalomnak, mert én simogattam a tokot, érted, a fülhallgató tokot, és a YouTube meg ja, tényleg azt csinált, és letörli, mert ezt így kell. Ellehetetlenítik a tartalomgyártót. Nyilván én poénból csinálom, meg engem most nem érdekel, nem ebből élek, hát most nézik, nem. Egy kis polgárpukkasztásként kíváncsi voltam, hogy meg lehet-e hülyíteni itt is úgy az algoritmust, hogy jöjjön ennyi feliratkozó mondjuk shortra, és jött tehát ugyanaz, mint a TikTok, hogy ha egy videót bekap az algoritmus, akkor gyakorlatilag a határa csillagos ég. Nyilván nem ez volt a cél, de mondom, engem ez szomorúvá tesz, mert már lassan tényleg semmit nem lehet feltölteni. Lassan tényleg olyan tartalmak lesznek, hogy mint én most itt leülök a mikrofon elé, a kamera elé, és dumálok hülyeséget 10 percig, és ezt nem fogja letiltani valószínűleg sose a YouTube, mert nem fog végignézni egy 10 perces videót a Rajesh Kotrapali Indiába, aki mondjuk a Google-nek dolgozik és felülvizsgálja tartalmakat, mert nem fog ráérni. És csak az ilyen videók fognak fönnmaradni, ha már egy kicsit poén, ha már egy kicsit odaszúrós, akkor letörlik a picsába, mert én elhiszem azt is, hogy rengeteg adat érkezik a Google-höz, a YouTube-hoz, a mindenhez, tehát rengeteg értesítés, e-mail, panasz, bejelentés, mit tudom, tehát
iszonyat adatmennyiséget kaphatnak, amire valószínűleg biztos, hogy nincs emberi kapacitásuk mindet megnézni, tehát botokkal végeztetik az ellenőrzést, ez nyilvánvaló. De amikor egy bot kiszűr egy ilyet, hogy ez szexuális tartalom, és én fellebbezek, akkor nézze már meg egy ember, és ne egy 10 éves, hanem egy felnőtt ember nézze meg a videót, hogy öregebb semmi szexuális nincs, hagyjuk már ezt, fellebb, visszarakása, kész. Most én egy hétig nem tudok feltölteni videót, semmit, nem tudok kommentelni sehova, elvették a csatorna kezelésének nagyon sok funkcióját, amit eddig használhattam, büntiből. És hogyha most én jövő héten mondjuk lejár ez a Warn, felrakok egy videót, ami valaki megint beleköt, akkor megint kapok egy izét, és a 3 után meg letörlik a csatornámat. Most ennek aztán sok értelme van. És a hülye gyerek megjelentgeti. Jelentgeti, mert neki szúrta a szemét, hogy mondjuk volt rajta 80 000 nézettség, érted? És mi van veled, ember? Hát ezt csinálj videót te is, és akkor nézd meg, hogy reagálnak rá az emberek. De mi jelentgetjük egymást, mint a kommunizmusba, öcsém. Hát ja, ezen egy kicsit felháborodtam, de mindegy, van most sok ötlet, amúgy meg shorts ötlet is. Olyan shortsok már nem biztos, hogy lesznek, mint eddig, de ugyanúgy lesznek vicces shortsok, viszont mindegyikben benne lesz a kezem erősen, tehát hogy ne az legyen, hogy más tartalma. És ezek poénok. Én egy olyan csatornát akartam itt shorts ügyileg, tehát csak shorts ügyileg mondom, hogy bejön az ember, megnézi, röhög egyet, nyom rá egy lájkot, nyom rá egy kommentet, nyilván az idiótákat úgyis letiltom, az idióta kommenteket úgyis letiltom, tehát nekem is küldtek olyat, hogy pisztolyt, meg kézigránát, meg ezeket mind letiltom, mert ezek olyan kommentek, hogy anyádat, hát ha nem tudod normálisan odaírni, mit akarsz, akkor ne írd oda. Aki azt írja, hogy nem vicces, hogy meg is hallhatott volna, tehát ilyen is van 1000, tehát nyilván ott a megrendezett jelenet, hogy mondjuk ledobja az embert, a pranker gyereket ledobja orosz, mit tudom én ki a folyóba, és nyilván egy megrendezett jelenet volt, és akkor jönnek, hogy és a krokodilok voltak a folyóba, és ha nem tud úszni, tönkrement a telefonja. De bazd meg, hát értsük már meg a poént, vagy ha nem értsük, akkor tekerjünk tovább, nyomjunk rá, hogy ne javasold ezt a csatornát, és akkor nem fog többet javasolni. Ha gyöpösödött vagy, ha nem érted, akkor menjél tovább. Ha meg odaírod, úgyis letiltom, és 150 000 embernél is ugyanúgy végignéztem a kommenteket, és ugyanúgy, aki hülye volt, azt letiltottam, és ezt, hogyha 500 000 lennék, akkor is megcsinálnám, mert vannak holt ideim, ahol pont ráérek végignézni a kommenteket. Ha meg olyan sokan lennénk, akkor meg úgyis a moderátorokat is bevetném aztán. Ez egy kicsit így szíven ütött, egyébként meg ugye a 100 000-es díj sincs, az is régen, ha meg volt a 100 000, akkor odaadták, most már mindenféle van, hogyha egy szerzői jogi figyelmeztetésed volt, akkor már nem adják oda a 100 000-es díjat, nekem meg ugye a mixek miatt vannak, de azok nem olyan figyelmeztetések, hogy most engem börtönbe fognak csukni, hanem írták, hogy bizonyos országban nem lenémítják a videó hangját, mert ott nem engedélyezik ezt a zenét, aztán kész. Most kaptam egy 7 ilyen lófaszt, hát majd egy 7 múlva megtöltök föl, megnézzük, hogy mennyit esik a feliratkozó szám, így most egy hétig nem töltök fel, de egyébként most majdnem egy hétig nem volt telefonom, nem tettem fel semmit, és így is napi 1000-en jöttek. Most vagy botok, mert nem tudom, hát jöttek, nem fizettem érte nyilvánvalóan, mert ezért nem fog fizetni, hát gyárba melózok én is, hát faszom fog fizetni azért, hogy 2 kínai bottal több legyen a csatornán, aki úgyse fogja érteni a magyar tartalmat, meg hogyha esetleg live-ozok, nem fogja nézni, ha játszok, nem fogja nézni. Én itt akartam elmondani a YouTube-ról, nagyon nézzétek meg, hogy mit tesztek fel, mert mondom már, minden szarra ugrik a bot, ami ellenőriz. Ugye én nem tudtam ezt most tudtam meg. Ha kapsz egy ilyen figyelmeztetést, akkor egy ilyen 7 kérdésből álló online tanfolyamot el kell végezned, amiben leírják, hogy mit lehet és mit nem. És ha elvégzed, akkor 3 hónap után, 90 nap után igazából törlik a figyelmeztetésedet. Nekem volt már egy figyelmeztetésem, az is olyan tartalom miatt, amit semmi olyat nem tartalmazott, és nem tűnt el. Érdekes, hogy egy éven vagy másfél ott, hogy nem tűnik el. Hát én nem tudtam, hogy ezt a kérdőívet ki kell tölteni, és onnantól, miután kitöltötted, számolják a 3 hónapot. Hát ma ezt is megtudtam, és még azt is megtudtam, hogy ha én leírásba vagy a címbe beírom, hogy ez csak poén, ez nem szexuális tartalom, salala, akkor az elbírálásnál, hogyha esetleg bejelentik, akkor neked a te javadra fognak valószínűleg dönteni. Érdekes dolog ez, mert egyébként van egy ismerősöm, aki azt mondta, hogy neki is volt egy ilyen videóletörlés, kapta ő is az e-mailt, viszont neki azt írták, hogy fellebbezhet, de hogyha fellebbez, és a YouTube úgy gondolja, hogy nincs igaza, akkor letörlik a csatornáját. Hát mondom, ez nagyon baráti. Tehát, hogy na mindegy, nem tud szembe menni Google-el, ők ezt eldöntik, az kész. És egyébként azt is megírták itt az e-mail végén, nem nagyon akarok letekerni, mert ott azért már vannak személyesebb adatok is. Ne próbáljam úgy megkerülni ezt a dolgot, hogy csinálok egy új csatornát, mert tudják az IP címet, és abban a pillanatban a YouTube-ot, a Google-t mindent letiltanak. Onnantól vesznek a mailek, minden veszik. Mondom, de jó, amikor így egy cég kezében vannak az adataid, meg a mindened, és
és itt ülsz, nézed ezt a izét, hogy mikor feltölteni egy videót, és jön, hogy nem töltheted föl még 6 napig, mert még 6 napig ennyi van, azért, mert nem csináltál semmit. Nyilván írtam a Google-nek angolul egy másik, van egy ilyen link, ahol lehet írni, hogy panaszkezeli, mit tudom én, és ott is leírtam nekik, hogy ez nem volt szép, nyilván arra nem jött válasz, meg nem is fog soha az életbe. Ők ezt így eldöntötték, valaki bejelentette, aztán gratulálok neki innen is, köszönöm. Jelentgessél, tehát most ha ennyire élettelen vagy, akkor jelentsd be az összes tartalmamat szexuálisnak. Garantálom, hogy a videóim többségében, de mindenhol beleszírva a leírásba megfelelően, tehát hiába fogod bejelenteni, nem fogják eltávolítani. Innen is köszönöm, mert tehát nyilván nem arról volt szó, hogy felülvizsgáltuk, mert ugye múlt héten jelentkeztem a 100 000-es YouTube díjért, mert azt se adják csak úgy oda, hanem jelentkezni kell érte, és ott tüzetesen felülvizsgálják a csatornát, és megnézik a videókat, és érdekes módon ott nem szólták ki, hogy ez szexuális tartalom lenne, tehát nyilván ez bejelentés alapján történt. Innen is köszönöm még egyszer. Tudjátok, karma van, tehát előbb-utóbb ez vissza fog ütni annak, aki ilyen nem érdekel, elértem azt a kort, hogy már nem érdekel meg, hogyha letörlik a csatornámat. Akkor mi van? Hát az élet megy tovább. Fogom magam, feltöltöm a kis drónomat, és kimegyek drónozni. És nem fog érdekelni, hogy nincs YouTube csatornám, mert már amúgy is olyan szinten van tele a lompos, tehát ezzel, hogy már nem írhatod oda majdnem mondtam nevet, van egy ilyen modern koldus most itt Magyarországon, aki járja a világot a felhasználók pénzéből, és nem írhatod neki oda, hogy hülye TikTokon, mert abban a pillanatban tiltják meg téged, és letiltanak, és mindenki tudja, hogy hülye. Az meg. Nem írhatod, mert PC világot élünk. Fárasztó ez. Tényleg sajnálom a jövő videósait. Ha ebben még egyáltalán van némi potenciál, nem gondolom egyébként. Egyre jobban látom azt, hogy nagyobb videósok is már így kezdik feladni, mert a short annyira elvitte a világot, hogy ezt látod, hogy a 6 éves gyerek csak teker, és nem érdekli, az se érdekli, amit TikTokon lát. Nem az, hogy egy 10 perces videót megnézni, te hülye vagy. Pedig most a TikTok is ezzel kampányol, hogy csinálj hosszú videókat, fektetett képernyőre, és akkor majd azt toljuk, mert most ez a menő, mert abban több a zsé, több a reklám zsé, csak most, hogy a fiatalokat elvittük olyan irányba, hogy már nem érdekli. Ha 11 másodperc egy videó, akkor azt már nem érdekli, mert 8-nál kikapcsol, hogy úristen, mi ez a szar, hát ezt nem bírom végignézni. Egy 10-15 perces videót nem fog megnézni. Mi boomerek még megnézzük, sőt, én kifejezetten imádom, ha egy videó hosszabb, sőt, nekem a 10 perc is kevés, mert mit tudom én, egy komolyabb témát egy olyan 1-1,5 órában lehet szerintem kifejteni, hogy normálisan, nem 10 másodpercben a TikTokon. Kicsit változtatni fogok dolgokon, most már tudom, hogy min kell, aztán erről ennyit. Na, igazából ez egy teszt volt, a hangot, képet, mit tudom mondom, hogy jön fény, most még egy kis barnáska ez a kép, mert még nincs fény, tehát itt egy kis lámpa van most, ami világít, aztán akkor jó lesz, és akkor szerintem lehet, hogy ilyen reakció videók lesznek, de nem ilyen magyar, tehát nem magyar youtuberekre fogok reagálni, hanem inkább zenékre, zenészekre, tehetségekre, így elmondom, hogy mit gondolok. Szerintem az jó, tök sok ilyet nézek most angol nyelven, angol tartalmakat, tök állat, mikor ilyen dobosokra, gitárosokra, DJ-kre, producerekre reagálnak, tök szívesen nézem. Itt Magyarországon nem fogják szívesen nézni, lehet, hogy majd angolul fog beszélni, aztán legalább kicsit visszajön angol tudásom. Na, legyetek jók, majd valamikor jövök meg, majd valamikor fenn lesz ez a videó, hogyha leveszik a kis figyelmeztetésemet. Nem is értem. Na, szevasztok!